mi az, amiben tudnánk nektek segíteni, vagy azok, akik most megnézik a kis videót, hogy mi az, amiben igazán nagy segítség lenne, akár így a tél folyamán, akár a Kitty életében, hogyha van valami vágya, álma, akkor azt megpróbáljuk mi valóra váltani, hogyha megosztátok velünk. Hát az az igazság, hogy az interneten néztünk egy kis filmet, a Kitty nagyon szereti a lovakat, és nekem az az álmom, hogy el tudjam vinni egy héten többször, mert nagyon sok gyermek ezáltal gyógyult meg. A te fényével lányos, és én szabaduló dicsőséged rám. Hát te nagyon ügyes vagy! Meg is tapsolunk. Ó, nagyon ügyes vagy! Azt a... Ja, és akkor ezt edzetnek is gyakorlatilag. Ha lehet a kamerába, mutatkozzál be szépen. Erik vagyok. Hány éves vagy? 13 éves. Nagy fiú. Most megyek 7-be. Az a segítség, ami esetleg így a vállalkalmával jól jöhet. Hát igazából mi most egy biciklire, egy ilyen speciális, ez a 3 kerekű futóbicikli, úgy hívják, mi most erre gyűjtünk, nagyon megindultunk rá, mert igazából itt Magyarországon most tehát Dániában van, hogy honnan behozunk egy újat, az nagyon drága. Tehát Eriknek nagyon szeretnénk egy szakszerűen, hogy hívják? Futóbicikli? Hát Race-runningot, egy futóbiciklit, és hát majd hozza nekünk az aranyérmeket, ugye? A hatalmas aranyérmeket, és tele lesz aranyéremmel itt anya-apa fala. Ugye? Így lesz? Hát reméljük. Hát? Remény munka lesz, de... Tudom, hogy vannak sokkal rosszabb helyzetben lévő családok is, de hát van, de hitelünk, meg tudod azért a mindennapok, hiába vagyunk így, a mindennapokban nehézségeink vannak, ez tény. Mi az, ami az Attinak a leginkább vagy a szíve vágya, vagy amit úgy érzel, hogy a legjobban szükség lenne rá ahhoz, hogy több mosoly legyen az arcán, hogy egy kicsit könnyebbek legyenek a mindennapok. Én nekem ez a logopédiai foglalkozáshoz jutás lenne a legnagyobb segítség. Pontosan azért, mert jobban ki tudná fejezni magát. Rengeteg gondolat van a fejébe, és szerintem nagyon kevés jön ki belőle, amit úgy én is megértek, mert sokszor feladja, amikor látja, hogy nem értem, akkor ő is csak így legyint, hogy hagyjuk. Tehát olyan kis nyugis beletörődős, hogy nem. A kapcsolatok építésében, meg mindenben neki is nagyon-nagyon nagy segítséget jelentene, hogy